Jaj. Ilyen zsírosat én nem eszek. Én vágom a zsíros kenyeret. Én is, csak nem ilyenkor, mikor erőködni kell. Mosdót nézem, hogy merre van. Gyuri, Mosdó. itt nincs mosdó. Van minden pihenőhelyen. Székesfehérvárra vette a bringásot 10 éve. Az igen. Azt hallottam, hogy 10 éves. Hol lehet a Gyuri? Nem láttam a Gyurit. Gyere, pihenj meg, mert itt jön egy emelkedő. Jó. Tudsz neki, igen, valami. Biztos most itt nem messze már jön az emelkedő. Itt nem messze már jön az emelkedő. Mi a izét iszol? Fantát? Aha. Én is azt hittem. Ebben csak víz van vagy? Vagy ez a probléma? Szerintem a mibe? A sár. Itt engedik a Ja? kannába. Szerintem. Ja, az az. Csak már nincs benne. Ja. Mi van, jó ember? Láttalak, mikor bejöttél ott a rajtszámért. Tényleg? Én azt sem tudtam, hol kell menni. Csak mentél, mint az őrült. És ugye adott egyet, nem tudom, ki volt ez. Azt sem tudtam, hol kell. Nincs olyan jó idő, de azért inkább jobb, mint hogyha... Most már jobb idő lett. Inkább ez legyen mindig. Itt nyitva van valami büfészerűség? Mosdót kéne keresnem. Nem tudom. Én oda mentem a bazóba. Aha.
Hogy? Tűnő faluból teljesen. Micsoda? Kocsival, megtudtál? Biciklivel jött? Nem, vonattal jöttünk föl. Aztán majd biciklivel megyünk vissza. Miért te autóval jöttél? Jézusom. Jó, te messzebbről jöttél. Kicsit. Mész is? Nem, meg lemegyek, keresek egy budit. Aha. Hát nincsen. Mondjuk ebben a forgatagban. Ja. Erre voltam ezen, nem? Nem. De Diós utáni tudom. Itt most lesz egy Emelkedő? burvás, aha, jobbra. Tudom, tehát erre sokat jár. Ja? Ja? Ősagál, Ja? Most szar lesz ott az emelkedő, mert egy megáll, utána már megáll mind. Ja. Legalább ráfogod, de azért nem tudtál fölmenni, mert megálltak előtted. esetleg nem találkozunk. Na, szevasz, az jó tekerést. Hogy legyen. De hát még lehet, hogy összejönni. Hát előfordulhat. Ez volt a régi bringád? Nem, Vagy ez egy új? még ide van ez kell. Aha. Orzaguti megvan még? Nincs, de van egy grável. Jézusom, téged is megfertőztek? Meg, mert az lehet menni földúton is. Adjál már hülyeséget, de ezzel meg hol mész aszfalton, mi? Gyönyörű vagy. Ő is ott dolgozik, ő a 8-asban van. Izé. Itt van büfé, oda elmegy budira. Jó, menjünk. Most úgyis